volna, akkor sikerült volna. Hogy ezzel a között nem. Add meg a részt. Ari, most... Add meg. Menj már be részre. Bemegyek, akarod ide? De először menj be! Utána pedig, menj be! Nem, először menj be! De először menj be a vízbe, utána. Én is vizes vagyok, te farad. Ari! Azt, hogy kívánjál! Köszönöm! Ne! De a vízben nem rajzolom. Én már hagyjál részem. Nagy egószal nem látjuk, hogy mit csinálsz. Mérj azt a pártot. Az ide a törvényt. Nem akarsz bemondani? Nem. Veletek el, ne szívezzem. Mindegy, ennyi elég volt.